Vörös Marti Mihály a merengőhöz. Laurának. Hová merült el szép szemed világa? Mi az, mit kétes távolban keres? Talán a múlt idők setét virága, min a csalódás könnye engedez? Tán a jövőnek holdas fátyolában ijesztő képek réme jár feléd, s nem bízhatol sorsodnak jóslatában, mert egyszer azt csalóton kereséd. Nézd a világot, annyi milliója, S köztük valódi boldog oly kevés. Ábrándozás az élet megrontója, Mely kancsalul, festett egekbe néz. Mi az, mi embert boldoggá tehetne? Kincs, hír, gyönyör? Legyen bármint özön, A terhetetlen elmerülhet benne s nem fogja tudni, hogy van szívöröm. Kinek virág kell, nem hord rózsaberket, a látni vágyó napba nem tekint. Két veszt, ki sok két szórakozva kerget, csak a szerénynek nem hoz vágya kint. Ki szívben jó, ki lélekben nemes volt, ki élet szomját el nem égeté, kit gőg, mohó vágy, s fény el nem varázsolt, földön honát csak olyan lelheté. Ne nézz, ne nézz hát vágyait távolába, egész világ nem a birtokunk. Amennyit a szív felfoghat magába, sajátunknak csak annyit mondhatunk. Múlt és jövő nagy tengerek kebelnek, megférhetetlen oly kicsiny tanyán. Hullámén holdfény, s ködvárak lebegnek, zajától felrémül a szívmagány. Ha van mihez bízhatnod a jelenben, ha van mit érez, gondolj és szeres. Maradj az élvel kínáló közelben, stán szebb, de csalfább távolt ne keres. A bírhatót ne add el álom pénzen, melyet kezedbe hasztalan szorít. Várt üdvöd kincse bánatára lészen, ha karthizelgő ábrándokra nyitsz. Hozd, ó, hozd vissza szép szemed világát, úgy térjen az meg, mint elszállt madár. Mely visszajő, ha meglelé zöld ágát, egész erdő viránya csalja vár. közöttünk ifjú szemeiddel, barátod arcán hozd fel a derült. Ha napja lettél, szép delét neveddel, ne adj helyette bánatot, könyőt.